Kedvenc illatom a friss levegő illata, ha van ilyen illat egyáltalán. Amikor belépünk egy helyiségbe, az illat az első dolog, ami megérint minket, sokszor még azelőtt, hogy bármit igazán észrevennénk. És ez az első benyomás általában meg is marad az emlékezetünkben. Éppen ezért nem mindegy, milyen az első érintkezés egy otthonnal. Ma arról szeretnék beszélni, hogyan tudjuk elérni, hogy az otthonunk, ha nem is mindig, de a legtöbbször kellemes illatú legyen, és ne keringjenek benne gyanús szagok. Az első és legfontosabb lépés mindig az, hogy felderítjük és megszüntetjük a szagok forrását, mert szagokra illatot tenni nagyon émeítő tud lenni. Kezdjük a kukával. Nagyon fontos a rendszeres ürítés, és ez attól is függ, hogy mi kerül bele. Ha ételmaradék is, akkor bizony nem elég hetente egyszer kivinni. Ha viszont a komposzt és az ételmaradék külön van, akkor már elég lehet a heti egy alkalom. Ami eleve nagyon büdösödik, például egy húsos csomagolás, azt ne tartsuk bent a lakásban. Vagy azonnal vigyük ki, vagy mossuk ki, és csak utána tegyük a kukába. A komposztot érdemes akár naponta kivinni, főleg mert például a hagyma maradéka nagyon erős szagú tud lenni. A következő nagy szagforrás a mosatlan edény. Főleg azok az edények problémásak, amelyekben húsos vagy szaftos ételek voltak. Ezeket érdemes minél hamarabb elmosni. A mosogatógépet sem jó napokig állni hagyni. Maximum 2 naponta érdemes elindítani. A mosogatószivacsot is gyakrabban kell cserélni, és az élettartamát, illetve a szagok elkerülését úgy tudjuk növelni, ha időnként betesszük a mosogatógépbe az edényekkel együtt. A mosogatógép szűrőjét pedig havonta egyszer mindenképp tisztítsuk ki. A főzésnél nagyon sokat számít a páraelszívó és az ablaknyitás. Ha hideg van kint, akkor főzés után egy gyors kereszthúzat is csodákat tud tenni. A hűtőszekrény is gyakori szagforrás. Bizonyos ételeknek alapból van egy kellemetlenebb szaguk, még akkor is, ha nagyon finomak. Ilyen például a hagyma, vagy mondjuk egy padlizsánkrém. Ezeket érdemes minél hamarabb elfogyasztani. A hűtőn 2-3 havonta ajánlott alaposan kitakarítani, és akár egy kis tálka szódabikarbonát is betehetünk szagmegelőzésre. A szennyes kosarat sem ajánlott sokáig telehagyni. Ha hetente kimossuk a ruhákat, innen sem fog kellemetlen szag terjengeni. Az ágyneműt is ajánlatos maximum 2 hetente kimosni és felfrissíteni. Figyeljünk a növényekre is. Kaspók alatt meggyújt víz, illetve a vágott virágok vízen nagyon hamar büdösödik, ezért ezt rendszeresen cserélni kell. A WC és a WC kukája szintén kényes terület, itt a heti egyszeri alapos takarítás szerintem elengedhetetlen. A cipők szaga is sokaknak ismerős probléma. Ezt a legegyszerűbben rendszeres mosással, kinti szellőztetéssel, illetve szódapor és illóolaj használatával tudjuk megelőzni. A lábmosás és a mindennapos tisztazoknék pedig szerintem nem is kérdés. A szódabikarbonát ne felejtsük el használat előtt kiönteni. Egyszerűbb, ha teafiltert vagy szárított gyógynövényekkel megtöltött zoknikat vagy zsákocskákat teszünk bele. Ha lábunk hajlamos izzadásra, vegyünk rendszeresen 10 perces lábfürdőt, amelynek vizébe tehetünk almaecetet, szódabikarbonát, sót vagy illóolajokat. A lábizzadás a cipőt is tudja károsítani. Váltogassuk, így a nem használatban lévő szellőzni tud. Ha már megszüntettük a szagokat, akkor jöhet az illatosítás. Az első és legfontosabb itt is a szellőztetés. Friss levegő nélkül semmilyen illat nem lesz igazán jó. Készíthetünk otthon házi putporit is. Egy kis edénybe tehetünk szárított gyógynövényeket, virágokat, és időnként cseppenthetünk rájuk illóolajat. Néha elég egy kicsit megkeverni.
Nekem például a levendula a nagy kedvencem, és ezt bármelyik szobába ki lehet tenni. Gyógynövényeket akár száríthatunk polcok tetején vagy a konyhában. Ez egyszerre illatosít és hasznos is. A ruhák közé nagyon jól működnek a kis illatos zsákocskák. Ezeket akár otthon is elkészíthetjük, kézzel varva, megtöltve, majd pár csepp illóolajat cseppentve rájuk. Arra viszont figyeljünk, hogy jól záródjanak, mert különben kellemetlenségeket okozhatnak. Téli időszakban különösen jól jönnek a narancshéjak. Tehetjük őket a radiátorra, vagy akár egy kis fahéjjal együtt felforralhatjuk. Nagyon kellemes ünnepi hangulatot ad. Ha van párologtatónk, az az egyik legegyszerűbb megoldás. Csak pár csepp illóolajat kell beletenni, és kész is. Én személy szerint már több mint 10 éve használom ezt a párologtatót, és szeretem, mert biztonságosabb, mint a gyertyás változat. Tudom, hogy a gyertya hangulatos, de főleg gyerek mellett veszélyes. Az illatos gyertyák is tudnak jó illatot adni, csak nagyon figyeljünk rájuk. Egyik kedvenc illatosítom az íróasztalomon a parafa pohártartom, amelyre illóolajat csöppentek néha napján. A fenyőtoboz mindig kellemes látvány az év bármely időszakában. Cseppentsünk rá pár csepp illóolajat, és még élvezni is fogjuk az illatát. Végül egy apró, de nagyon hatásos trükk. A felmosáskor pár csepp illóolajat teszünk a felmosóvízbe, vagy magára a felmosóra, az egész házat finoman megtölthetjük kedvenc illatunkkal. Ha az általános tisztítószerbe, amelyet különböző felületek, például asztal, konyhapult letörléséhez használunk, minden nap szintén cseppentünk illóolajunkból, az egész háznak ad egy kellemes alapillatot. Az általános tisztítószerben fontos, hogy jó minőségű ehető olajkát cseppentsünk. Ilyen például a narancs, vadnarancs, citrom, borsmenta, levendula, citromfű, gyömbér, grapefruit. Ezek nem csak jó illatot biztosítanak, hanem sok közülük baktériumölő vagy stresszoldó. A gyógynövények fa vagy bambusztálban is jól mutatnak. Egy másik lehetőség, csavaros tetejű üvegbe rakjunk friss gyógynövényeket, rétegezve sóval. Ha a helyiséget illatosítani szeretnénk, egyszerűen csavarjuk le az üvegfedelét. Ha már nem érezzük eléggé intenzívnek az illatot, használjuk fel fürdősónak. Hogyan hatnak az illatok? Az illatok főként az idegrendszerre hatnak, egyes illatok megfelelően alkalmazva gyógyító hatást fejtenek ki. Íme néhány leggyakrabban használt illat. Borsmenta. Megfázás, eldugultor esetén segít, ugyanakkor élénkít és növeli a koncentráló képességet, ami jól jön akkor, amikor komolyabb szellemi megterhelésnek vagyunk kitéve. Levendula. Elsősorban nyugtató hatású, feszült, depressziós állapotban segít visszanyerni lelki egyensúlyunkat. Hasznos, ha nehezen alszunk el. A narancs és mandarin a nyarat idézi fel agyunkban, megnyugtat, felvidít, így kedvező hatással van azokra, akik télen depresszióval küzdenek. Rózsaillat. Segít úrrá lenni a stresszen, felvidít, csökkenti a fájdalomérzetet. Fahéj. Melegít, ellazít, kellemes érzetet biztosít. Vigyázat! Az illóolajok szuperhatásosak, de pont ezért kell velük okosan bánni a bőrön. Bőrrel érintkezve csípő, égő érzést, bőrpírt, viszketést okozhatnak. Olvassunk utána, kérdezzük meg az eladót, szakértőt. Számomra az illatos otthon nem azt jelenti, hogy mindenhol erős illat van, hanem azt, hogy tiszta, friss és megnyugtató a levegő. Ha először a szagokat szüntetjük meg, és csak utána adunk hozzá illatot, akkor az otthonunk valóban jól eső élményt ad. Nekünk és mindenkinek, aki belép az ajtón. Remélem találtatok hasznos tippeket, és ha tetszett a videó, osszátok meg ismerőseitekkel, iratkozzatok fel, és ne felejtsétek el lájkolni. Szép napot kívánok nektek!